Sziasztok, én Energy vagyok, és ez egy nagyon mm, rövid videó lesz, és ebben azt szeretném elmondani, hogy a Relative Team hivatalosan is feloszlott, hogy minek osztott fel. Nagyon egyszerű. Gondolom észrevettétek, hogy videókat ide csak én töltök fel, de hiszen ennek ez lenne a lényege, hogy mindenki töltsön fel videókat, és most már ezt eléggé elhanyagoltam. Az utolsó videót, az is egy pár másodperces videó, tegnap töltöttem fel, igaz, de ez nagyon rövid volt. A másikat meg 3 nappal ezelőtt. És a igazi videó csak július 26-án volt feltöltve, ami úgymond érdekesebb is. Ezért én úgy döntöttem, hogy ez így nem mehet tovább. Köszönjük a 78 feliratkozónak, hogy feliratkozott erre a csatornára. Természetesen nem tudunk el YouTube-ról, mert ugyanúgy fennmaradunk, csak privátokba. Én Méniket meg Pedómacit nem tudom, ők szerintem talán Pedómaci van még fenn YouTube-on, Ménik nem hiszem, ő csak ilyen YouTube-os designer, és Anonymous fent van. Na ide, erre a csatornára iratkozzatok át mindenki, mert igaz már neki van 106 feliratkozója, de mindig jól jön a feliratkozó, nagyon jó videókat készít. Mint látjátok, ő is felvette a Survival Island-es videónkat, ő is feltöltötte. Aztán még a játéktest fullból Axa csinált ilyen különféle adventure mapokat, meg Sky valamit, mit tudom én. Igen, erre iratkozzatok fel. Igen, a hátteret ezt én csináltam, de kicsikét elrontottam, ezt majd megoldom. Na, és itt van még az én csatornám, az Energy AQ. Nos, ide is nyugodtan feliratkoztatok, én itt fogom folytatni a videózást. Még most töltöm fel a Mudos kalandoknak a 4. részét. Itt is volt egy szerver bemutató, ez már kicsit igényesebb. Meg természetesen HD-ba töltöm fel a videókat. És én kicsit jobban odafigyelek, mint mondjuk például ezeknél a videóknál, mert ezt a privát csatornát, ezt is 480-ba szar minőségbe. Meg itt ezek, igen, nos. Úgyhogy ezt szeretném tőletek kérni, hogy iratkozzatok át Anonymous csatornájára, link a leírásba, és az én csatornámra is. Nos, hát ennyit akartam volna ebben a rövid kis videóban, úgyhogy sziasztok!